Szia, hello, te, ott, hé, ott, te! Azt hiszed, hogy ez most egy stream jelenet? De nem! Most lett vége a streamnek, és ez egy felvétel! És elmondom, hogy miért. Azért, mert elhoztam nektek a GTA cuccot, ami a GTA5Grand.com, amit a Twitch chatemen, illetve a leírásban megtalálhatsz, és a linkemmel regisztrálva jöhetsz játszani. Mondom, hogy hogyan? Rámész a linkre. Emész jobb felső sorokban, hogy Registration, rákattintasz. Wow, van GTA 5, tehát hogy ne lenne? Kiválasztod a második szervert, ha azon a szerveren akarsz játszani, ahol én is, ahol kevesebb ember van. Beírjátok a neveteket, itt egy e-mail címet, jelszót, elfogadjátok minden, letöltitek a klienst, a kliensben rákattintatok arra, hogy melyik szerverre regisztráltatok, és arra, hogy play, in-game be kell jelentkezni, ez nem 5M-et használ, tehát 5M nem kell hozzá, külön le kell tölteni a launcherjét, és menni fog, sokkal jobban fut szerintem, mint a 5M, a hátrányai, hogy nem tudtok magyarul beszélgetni, de szerintem nagyon vicces, nézzétek meg a videót, köszi szépen. Mi a retek? Kik ezek? Jó van, akkor most elmenjünk és kinyírom őket, nem beszélnek velünk. Lakatos Hörbi vagyok. Ja te lakatos, te magyar vagy, jó, akkor, de aki mögöttünk van, az ki a faszom? Szar a mikrofonom, ó, szalak nyakon, akkor mindenki magyar. Akkor most melyik őtöket öljem meg? Már beleéltem magam, hogy itt izé mészárlás lesz. Aha, itt mi történik? Hey, yo guys, everything cool? Hello. What happened here? Okay man, I help you. Az igen, Kovics. Nincs hely. Sziasztok, mi lesz most? Embert rabdunk, csak embert akarunk rabolni, csak... Hey man! Stop. Ó, a lovas tele van. Kovics, állj már. Hello, sir! You are under the arrest! Ez jó volt, így kell erpézni, látjátok? Vágod, de neki wanted level kell. Mi történik? Mi a f***om? What the f***? Oh, what's up, baby girl? What the f***? Go away, female. Oh, shit. Go, drive, meg f***! You're dead! Go away, female. Mi a f***? Tálellására tál. Ezek arabul beszélnek. Na, ez meg magyar. Hallod? Több magyar beszél velünk, mint angol. Szia uram, hogy hívnak? A Jó napot! Csináljunk egy tehetségkutatót! Jó ötlet, várjál! Várjál, jelölök egy nagyon jó helyet, és oda jön mindenki. Jó, kijelölök egy helyet. Nem ide, ki a legviccesebb játékos. Mindenki kitalál egy produkciót, aztán... Na, jön az Aria mindjárt. Aha, az Aria? Hát nem tudom, én nézőtő leszek. Nem, mindenkinek szerepelnie kell, vagy lelövünk mindenkit. Ki szeretne kezdeni? Én nem. Játékosok igaz történetei, vágod? Meséljetek vicces sztorikat. A családtagoknak a története. Na, aki akar, kezdheti. Nekem ez a sztori. Jó, te kezded, fasz. Már megütöttél, mész oda. Te kezded. Vicc volt. Ne szorom a fegyvered, én Top G vagyok. Mész fel és csinálod. Lil Nas X Daniel. Hello. Elég jó tánc. Mi a helyzet? Honnan jöttél ide? Innen. És mennyi idős vagy? Én nem emlékszem, mit jelöltem be, hogy mennyi idős vagyok. Csak mondj, mondasz, hogy 69, az vicces. 69 éves vagyok, horgászni szoktam egyébként igazából. De tudok amúgy valamit énekelni. Oh, igen, ez elég gyenge amúgy. Azért remélem tetszett. Én erre nem adok széket. Ne! Szegény, ne! Sziasztok. Honnan érkeztem, ide jöttem, nem tudom milyen produkciót osszam, csak jöttem is. Valami vicces sztorit az iskolából, vagy a f***om tudja. Mit mondjak? Hát nem tudom, de elkezdhetném, mert ez k***a kínos így. Ja jó, na, szóval. Egy napon bementem az iskolába, aztán bementem az osztályterembe, bejön a tanár, kérdezem tőle, mi van, csak kicsit zavar ez a hulla itt. Ja nem, ő még él amúgy, csak elájult az előbb, ő az előző előadó volt, csak elájult a saját produkciójától. Véletlenül sem lőtték le amúgy. Hát nekem most nem jut eszembe semmi. De mi volt a sztori? Angol órára kellett készülnünk, írtunk egy dolgozatot. Mondom, tök jó kezdődik a nap, megvinsz a tanár valami idegrohamot kap. Mivel engem utált a legjobban az osztályban. Megvert. Karomnál fogva felemelt a székből, ordibált velem. A büdös k***anyját azért. Nem jelentettétek fel azért? Dehogy nem. Na, kirúgták? Nem. Family-nek következő missionja az, hogy lelőjük ezt a tanárt. Connor Freeman, nyomjad. Long story short. 2018-at írunk, Londonba voltunk osztálykiránduláson. Sok problémánk volt azzal a host family-vel, ahol voltunk. Utáltak minket, mint a szar. Folyamat probléma volt az, hogy hát a nő az nem tudott főzni.
Mindegy, napközben, hát a kettő osztálytársamnak kivel egy szobába voltam. Mondtam nekik, hogy hát figyeljetek, én célba veszem a WC-t, hogyha hazaérünk. Erre mind a kettő, amint hazaértünk, kicseszésből berohant a budiba. Na most én fenn megvártam őket a szobába, az egyik gyerek az elment tusolni közben. Dávid bejött a szobába, elkezdett pakolni, mert ugye aznap költöztünk át az új familyhez. Erre megfordul a srác, és azt látja, félig letolt gatyával, mondtam nekik, hogy ha nem engednek belsőnek WC-re, akkor odaszarok a földre. Azt látja, hogy virít a seggem a pofájába, és én erőlködök. Erre meg összehúgyozta magát. Lett egy túlcsa a szobánk kellős közepén, ami ráadásul szűnyeg volt. Ebben a másodpercben, mikor elkezdett húgyozni, benyitott a host family-nek a felesége. Végignézte a srácot, és szó nélkül kiment a szobába. Egy kis gondolkodódott. Oh, várjátok. What the fuck are you doing, man? Hey. You fucking... Azt mi nem tudom, láttátok-e? Na, mehet tovább a show. A sztori úgy végződött amúgy, hogy a srác kapott egy beírást, illetve egy nappal előbb haza kellett menni. Most így ezekre a beírásokra visszatérve, nekem tudatány beírásom volt 8. Csak a fél évben. 11. Mikor? Csak a fél évben 8. Amikor kérdeztem. Mi a baj, Kovix? Jól vagy? Tatsumo Yamato. Hallgatjuk. Mondd el, hogy miért? Miért van úgy? Ez az! Miért van, hogy bárhova megyek az életre alatt? Úrra és úrán találsz a minden problémám, amit reggel visszatér hozzám. Ez igen, na ez! Köszönjük! Ez nagyon jó volt. Na, amúgy azt hittétek, meghaltam mi, de a Top G sose van meg, csak mondom. Most kéne fejbe lőni amúgy, csak mondom. Oké. Okay. Ne! Csak itt szólt, ne! Na mesélj Roland, hallgatjuk. Az a baj, hogy ez nagyon kínos. Nem baj. Hát első osztályba mentünk osztálykirándulásra, nem is tudom már hova, és beszartam a buszon. Eddig jó sztori. De az a vicces, hogy nem mertem elmondani, csak annak a gyereknek, aki mellettem ül. Amikor szálltunk le a buszról, kérdezték, hogy minek van ilyen szarszag ez a köcsög, meg megszólalt hangos, hát beszart a Roland. De kiette meg egyszer általános iskolában. Nagyon megijedtünk, mert láttunk egy macskát a táborba. De szerintem amúgy róka volt. Mi patkányt láttunk a menzán. Megmondtuk, hogy jön a róka. És elbarikádoztuk a bejárati ajtót, de így nagyon durván. És nem tudott bejönni a tanár. Nagyon mérges volt, és felborította a szekrényt, amit oda tettünk. Hát ja, féltünk a rókától, pedig a róka amúgy nem is bánt. És valószínűleg egy macska volt. Ez a történet arról szól, hogy kicsi voltam nagyon, és kint játszottam. És egyszer gondoltam magamban egyet, és azt mondtam anyukámnak, hogy elmegyek. Elszököm. Anyukám azt hitte, hogy viccelek, de nem vicceltem, elmentem. És hát azt kell tudni, hogy nálunk van egy ilyen kis járda, és akkor azon végigmentem, aztán volt valami csávó, és azt mondta, hogy ne menjek tovább, és én megfogadtam a tanácsát, és visszamentem anyukámhoz. Anyukám sírt, mert azt hitte, viccelek, és szomorú volt, de aztán visszamentem, és minden happy end. Köszönöm. Jó volt a sztori. Na jó, menjünk a Szia Manin, ha elfogyott a manit, csak szóljádon ételek százat, majd amit lesz, majd elszórjád, de ami a lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be, kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe,